Csókolom, ez itt a Budapest TV Anettkával. Most pedig az Anetka nevű küldetés fog megnézni. Hun Deb Leonidas X-től. Magyar mission, ahol Anetkának kell kijutni a Budapest TV székházából, amit megszálltak a gonosz terroristák. Hagyjuk ki kell, köszönni. Ezt ki kellett próbálni. Nézzük, hogy ez milyen, kíváncsi vagyok. Anetka a legnőiesebb férfi, akit valaha láttam. Ezeket mind Feri találta. Igen, most egy csomót találtam, és mind szar. Nézzük. Hát még nem tudjuk előre, hogy mind szar, de... Dehogy nem tudtuk. Csókolom. Nézzük. A Budapest TV épülete. Ó, nézd azt, ha hunt. Piros-fehér zöldben. Anetka, jó estét minden kedves nézőnek közé, ez a forró drót. Ma este is várom a hívásaikat, sok minden témát elő lehet hozni. Remélem a mai adás alatt senkinek nem lesz kedve az anyámat szídni. Itt is az első hívónk, haló, tessék! Na, te legyél. Jaj, ott a kocka fejű fején, teszünk mi róla, hogy a szennyműsoron ne menjen tovább valami ilyesmi biztos, ilyesmi volt. Megszűnjön. Bum! Micsoda robbanás. Ez eddig jól indul. Juss ki innen, a műsornak vége. Tényleg? Szinte Anetka. Te kocka fejű fehér Anett. Gáci ronda vagy. Ott az a kurva, elkapni! Menekülj! Hova? Találta ki ezt? Nem tudom, de tetszik. Nem jó, és utána még meg kell ölni Smokot. Nem, ezt nem Marci csinálta. Ezt Hun Leonidas X. Vagy X. Hogy tudtad megegyezni? Nem bonyolultnak hangzik. Hova kell menni? Mert ott volt az a piros bizbasz, de... Nem jó sehogy se. Ha felmegyek, akkor le kell menni. Ha le kell, felmegyek, akkor biztos ne fel kell menni valahova akkor. Nem tudom. Hogy csinált ezt meg úgy, hogy ne működjön? Valahol itt kéne, hogy legyen egy markernek, de nincs semmi. Mindegy, csokolom, menjünk lejjebb. Meneküljünk tovább, aztán majd... Ja, itt van, csokolom. Megvan. Ó. Nem találtam azért, mert el volt rejtve a pulttól. Még jó, hogy megvan ez a biztonsági reteszt. Ez a cucc még jól lehet. Te. Ó, azt hittem valami történik még majd. Védd meg magad. Ajaj. Nem alakul ez jól. Egyelőre. Itt van egy csomó fegyver, mi a fasz? Áruld már el, mitől vagy te csaló, Anetka? Menj még a zene? Ez te vagy. Na akkor most küldöm az energiát. Jaj, ez Tihanyi Tamás. Akkor tessük előtt a barmot. Menj meg Tihanyi Tamást. Ja, tényleg az is a Budapest TV-n volt. Mi a fasz ez a küldetés? Mit érez, aki ezt megcsinálja? Fejben valami nagyon nincs rendben nála. Ah, Anetka, ezek a barmok megszakították a rituálét. Ezek a terroristák megszállták az épületet. Valahogy ki kell jutnom. Hát akkor, hajrá! Én megvállak itt és küldöm az energiát tovább! Hát aztán nagyon fog segíteni, köszönjük! Ez annyira jó! Ez zseniális! Ez bent elég! Ez pont a hülyeség, mint amit én tudnék kitalálni. Juss át az örökön, de próbálj minél csendesebben. Ó! Oh. Lopakodunk. Hát nem kést kaptunk, úgyhogy kicsit nehéz lesz, de... Meg lehet hallani. Ajaj, észrevettek. Egyről is úgy, hogy így semmi baj, ha nem vagy elég csendes.
Hol van? Nem gondoltuk volna egyébként, hogy Aneszkával valahol megyünk GTA-ban, de nem baj. Igen, ez... Ugye átgondoltam, hogy mi is történik. És itt Tihanyi Tamás is benne van egy GTA játékban. Jöjjön ki az épületből. Helyesírás igazából rendben van. Tehát ez... Nem hiszem, hogy... szinte fura, hogy nincs elérő. Biztos, hogy nem egy 12 éves csinálta. Ajaj. Na, végre kint vagyok. Csakolom, csakolom. Ó, na. Mindig a valaki a halálodat akarja. Tedd meg a vezetőt. Azt nem, hogy vezető, mint sofőr, de lehet, hogy ő vezető, mint a vezető. Sőt, valószínűleg biztos. Menj fel a helikopterhez és menekülj el. Hát elszóltad magad. Igen, elszóltam. Nem baj. Helikopter. Mindig ez van akárnyiszer, dicsérem a helyesírásnak, te ne basszani valamit. Meg jó, hogy nem kell messzire menni. És most várunk. Oh. Nem jött be. Na. Jó, nem volt ez rossz. Ez érdekes volt. Érdekes. Nem, egyedi volt, ez biztos ilyen módot még nem láttunk. Ez redőny vagy mi? Á, most fúztam le egy kicsit, mert ide süt már nagyon a nap. Ja. Nyugodtan. Miért haladszik be minden annyira? Nyugodtan néz a szobád. Micsoda? Nyugodtan néz a szobád. Ja, nyugodtat értettem, mondom. Mi az, hogy nyugodt a szoba? Igen, arra felemész, sajnos. Na nézzük, akkor a következő vicces sztori. Ez egy nagyon vicces sztori lesz. Bye, az álnevem pedig Kill All. Itt egy nem nagy szám küldi, annyi van el, megyünk... Bocsánat. Itt egy nem nagy szám küldi, annyi van el, megyünk a Junkhoz, és es nincs otthon. Mi meg... mint egy szokványos nap, megyünk, utána haz csak milőtt elmeőnk Csjunkhoz, meg utána egy kocsi felrobban, nyugi, nem éljük túl, xd, amúgy túl eljök, nem nagy szám viccnek szánom ezt a mert unat kosztam, azt azért csináltam, meg haverom nagyon akarta, hogy egy kuldit feltegyek itt, felhasználó neve Deidara 1259, vagy Ego 98, vagy Hunpetke. Meg a 60 neve. Hú! Ezeket a neveket meg kell jegyeznünk, lehet. Nem éljük túl. Na nézzük. Tehát, vicces sztori, hajrá. Hú, én azért most eléggé félek. Nem mersz nevetni? Vagy félsz attól, hogy meghalsz, olyan vicces lesz? Ve el pancert sok leg lesra. Mi a kurva anyád van? Nem tudom. Mi? Valamit írt a bal felső sarokba, és azt is el akarom olvasni. Mi? Azt mondja, hogy... Na, itt annyi van el, meunk a csünkért, és otthon nincs oban a szomszéd kocsija. Egy baki végig robogaljon? Nem tudtam elolvasni. Inni mindenhova, valami ilyet. Nem tudtam elolvasni. Nézzük. Meg nem tudta leírni. Menj od Sweethez.
De ez nem direkt szóval a kölcsön kert a verdata, jaja, vid csak. Ne, mondom, nem menj a piros korbe. Mi? De menjünk a piros korbe. Menjünk. Menj inkább a Robival. Jó, tényleg nem kellett volna menni a piros körbe. Ja, Robival, azt hittem, hogy Robert. Menj el, barát Dert. Mi? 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 És mi az a pirosat most? Miért van mi van még mindig ott a jár? Az az autó lenne? Én nem is tudom, én már nem tudom. Menj el, barát. Most a másik piros kell, de úgyis. De miért piros? Meg kell robogóval menni, nézzük mi a Robi, lassan. Robival. Nem is olyan, opa. Nem is olyan lassú, amúgy, amúgy. Hogy előre hajolgat. Nem, ez így kaki járni. Utálni fogom mindig is. Gyere, haza. Akkor mi a fasztak jöttünk mi ide? Barát Dert. Ja, mert nincs otthon, és akkor ide jöttél, és nincs otthon, és én nem, már mész. Én nem tudom, nem én csináltam ezt, úgyhogy nem tudom. Kérdez, nem elfelejtettem már mi a neve. Ja. Jó, figyelj, megcsinálta, hogy muszáj a jármű. Mi van? Tehát ez volt a vicces sztori. Hogy tetszett, Feri? ez volt a hulladék szar sztori igazából. Nézzük akkor a következőt. Ez szégyen! Ez egy sorozat lesz. A bosszú. A bosszú napja. By Kisprobekt. Mi? Kisprobekt. Ez nem egy nehéz küldetés, pont. A küldetések kiszabása Mihaelnek és a Ballas vezérnek. A bosszú. És melyik a bosszú az első? Azt se tudjuk. Nem ez az első? De azt hiszem, én csak egyet láttam, ennek második volt a leírása, hogy második ja, nap. Igen, de lehet, nem kettő tudom, ez melyik nap, igen. És ez pedig az alapsztori után. Jó, akkor szerintem jó sorrendben lehet, hogy jó, akkor jó le. Jónak tűnik. Nem, mintha sokat összefüggne úgyse. A bosszú napja. Ezután hét után én lehet, hogy megyek és kajálnom kell, és majd találkozunk egy hét múlva. Jó. Sweetért. Mi? Hát ott milyen tragédiával kezdődik? Lögd le a Ballas vezért. Nem mersz leesni bele együtt. Ez már akarja itt. Nem olyan izmos. Valaki leesett. Ryder leesett. Ne. Pont. A te büntetésed pedig az, hogy striptiz táncos nő leszel. Mindenki hallotta, lesz egy új táncosunk. Ez az. Ne, ott itt is ugorj le, és ezt nem. Nem szabad élnünk tovább. Ez nem. Nem! Most én álmodok? Én már elkezdtem halucinálni, olyan beteg vagyok, vagy? Azt képzeld, hogy ez egy szarküldetés, de nem, ez tényleg az. Az igazság... Én nem akartam ilyet találni. Az igazság tevés. Vagy téves. Nem tudom melyik. Azt hiszem tevés volt az... Menj a tuszokhoz. Menj föl a tuszokhoz. Föl. Föl? Azt mondta, hogy föl? Menj föl a tuszokhoz. Ah, tudod mi lesz a talentek, és akkor le kell lőni, és kész. Mi között volt anyám és a bátyám halálához? Én
Én miattam haltak meg. Ezt még megbánod. Boom. Ratatatatatata. Menj oda és ellenőrizz, hogy élnek-e még. Kik? Mi? Mi? Hát, mi? Hát ők már nem? Muhahaha. Sweet, ne! Jaj, menj oda a Sweethez. De már meghalt. Hol van Sweet? Itt a Ryder újra él. Ez nem a másik. Akkor az se Ryder volt, akit annak néztem, mert az is ilyen volt. Ja? Helyen, ez milyen nagy kör ez? Sweet, ne! Ég veled, testvér! Ne, sírás! És elsétál. Mi a fasz folyik itt? Mi ez? Nem. Nincs olyan szó a magyar nyelven, ami le tudja írni, ne, hogy milyen. Ne. Két betű. Nézzük a következő. Két betű, ne. Ez leírja. Szóval ez, bocsánat, elfejtettem olvasni a leírását, ez volt az igazság tevés. A kettőik nap egy váratlan történés lesz majd. A többi point nem lövöm le. Folytatás következik. Viszont téged lelőnének, mert... A túlszejtés! Szerintem lehet, hogy ezt kellett volna. Mindegy. Ez az ala... Meg hogy miért volt ott ugye a ballasz főnök? Én nem tudom, nincsen beszámozva. Jaj, lehet úgy kellett volna, hogy dátum alapján ezt elfelejtettem. Ó! Ó, pont fordítva csináltuk, mert 3, 4, 5. Tehát pont... mi lenne, hogyha odaírta volna a harmadik részt, szóval ez a harmadik, vagy ilyesmi. Lehet, nem láttad volna, de igen, elfelejtettem megnézni, hogy... Nem érdekel, nem tiszteljük meg még ennyivel se, azért is fordítva csináltuk. Jó, oké. Okay. Ez az alapsztori után játszódik, nem lövöm le a point, úgy, hogy csak annyit mondok, hogy egy túszejtős küldetés. Még egy info, CJ-vel leszünk. Hát igen, szóval direkt így csináltuk meg, hogy a harmadik részt. Kezdjük második, első, ilyen Star Wars mintára. Na nézzük akkor... Ez egy alapsztori, ami azt jelenti, hogy van egy alapsztori. Túlszejtés. Ennyi. Tehát akkor az harmadik részben azért öltük meg a tagot, mert ő megölt a Steve-et, ezek szerint Sweet-et. Most kaptad a hírt telefonon, hogy elfogták a régi ballasz vezetés a barátnőjét. Szállj be a kocsiba, és menj el a helyszínre. Na, tehát akkor ez úgy történt, igen, hogy CJ azért ölte meg őt, mert hogy Sweet-tel végzett. Ugye? Na, eddig tiszta, és akkor most történik a túlszejtés, amit a második részben láthattunk. És oda kell vezetni. Tibó módjára. Megadja a Tibó módit. Annyira nem szeretem ezt a küldetést. Mert aki ezt felrakta, az sem. Vajon csak ennyi része van ennek? Na, keresgéltem, nem találtam többet. Még van egy darab küldetése ennek az embernek. Jó. Azt itt belinkelted? Azt még nem linkelted, szerintem. Ja, jó, mindegy, azt most belinkeljem? Most nem, majd következőben esetleg. Mert 7 hetet nézünk most meg egyszer, ez bőven sok. Elég lesz szerintem. Nézzük, megjöttem. Szóval így történt minden. Te megcsaltál engem. Mi? Ezt még megbánod. Mi? Menj oda Sweethez. Ki csalt meg? Mi? Nem. Ez valami barátnője lenne CJ-nek, vagy én nem értem. Lehet, de... Hey Sweet, szerzek ezeknek vizet, meg egy kenyeret. Meg egy kenyeret, mert sokáig lesznek itt, hogy nem tudom, az oké, CJ. Menj el a boltba. Hozz tejet! Hol a bolt? Menjenek a mentők! Menj be! Csak ki ne fagyjon, mert be vagyunk egy interjúrba. Na, nem. Vegyél vizet! Nem, mert ez egy nagyon jó mód, ez nem fog kifagyni. Vegyél kenyeret!
Fizest ki. Itt nincs is kenyér. Mindegy, fizest ki. És ha nem fizetem ki, is lehet. És ha nem... Menj ki! Ne fizet. Jó. Muszáj volt kifizetni. Menj a búvahelyre. Megkezdtem fájdalmat érezni, hogy ezt csináljuk. Ja, én már mióta elkezdtünk videózni, érzem a fájdalmat. Csak lehet nekem más is van benne. Oda kell menni. Szét fájsz. Nem, egy kell. De nem is itt voltunk. Most megyünk arra a helyszínre, ahol voltunk ugye a másik részben. A repülőtérre. Na, összeáll ez a sztori így. Nem sokkal élvezhetőbb úgy, hogyha előtti sorrendben vagyunk, úgyhogy mindegy. Hoppa, ez meg. És a szél előtt nem borulsz fel. Na, úgy sikerül ez az autó. De sokkal jobb, hogyha ezzel mész oda. Mert akkor látják, hogy te komolyan gondolsz és komoly túszejtő vagy. Jó. Hopsz. Csodajárgánnyal nem lennél olyan komoly. Igen, csodajárgány. Már hiányzik a csodajárgányra szintén, szóval menj oda Sweethez. Elég sokszor kell oda menni Sweethez. Beszélj Sweet-el. Hey Sweet, hey Sweet, hoztam a cuccost. Oké, CJ, vidd el a hutabe. Egyébként löve... Nem tudom, mi volt odaírva. Már levettük a ruháikat, nehogy, nem tudom. Mi? Ah, levették a ruháikat, mert hogy... Aha. Nem tudom miért, de... Hajaj. Csak átalakultak másik karakterre így, nem mindegy. Az nem számít. És akkor mit kell? Mit mondott? Mit? Hú, várjál, ami hűtőbe, rakjam be, vagy mi? Hol a hűtő? Mi? Pont akkor, amikor nem tudtuk elolvasni, hogy mit kell, akkor nincsen jel. Mi? De ez fogalmam sincs, hogy mit kellett. A hűtőben? Ja, lehet, hogy itt lent. Ó, remélem itt van. Nem fél. Á, de ide. Jó. Zsír. Na hát ez volt a csodálatos. Már elfelejtettem a nevét, de nem is volt olyan fontos. Ez a bosszú, igen. Amiben meg is elég Steve-et. Na nézzük akkor a következőt. Chata War. Deidara 1259. Gondolom, jaj, azért... Jaj, ez a tag az, aki... Azért kerestél rá, mert itt megemlítették a nevét, mi? Vagy nem tudom. Vagy kommentet írt hozzá, vagy nem tudom, nem de valahogy megtaláltam ezt. Azt mondja, a rendőrség siet egy motel baleseti ügyre, hogy egy motoros banda átvette a hatalmat a motel felett. Nézzük, tehát ez a Chata War. Na, ups. Egy Chata War. Chata War. Mit érzett, amikor leírta ezt így? Már csak csatának hívek. Jó, sokat tölt. Ú, ennek azért van pár küldetése, jaj ne. Ezt elrakom azért később. Jó, oké. De így darab, 1-2-9-8-ak. Ulj be a kocsiba. Nincs is ott kocsi. Ha elég szar lesz, akkor örülhetünk, mert van még sokszor. Menj a motelhez, a társaiddal. De nincs itt kocsi! És megint nem tudja, ezt se tudja leírni a mennyt. Meg hogy... Miért olyan nehéz? De hogy ülj be kocsiba, de nem spanolt autót sem. Ott a taxi, azért parkolt oda, leálltad? Ez direkt neked van. És követ a társad? Nem. Hát ha nem követne, akkor itt be Pamzer, nyom meg a gét és kattints rá, és akkor követ. A játék hibája, mert nem tudja követni, de én megcsináltam, hogy kövessen. Nekem követett? Mi az, hogy szarra volt csalva a játékom, akkor is 9475 kódot írtam be, de igen. Ugye utálom azt, aki ezt csinálta már most. Nem, most abban mindent utálni kezdek, mert minden bassza meg. Igen, nem most vagy. Utálod a világot. Nézd meg, hát az tényleg. Egik
elesett társadat. De az emósokat nem utálom. Benn vannak, kapjátok el a férgeket, itt a fegyom is. Na, kidobja nekünk? Na, kidobta. Nála is van, de ki is dobta. És fel is kelt. Minden jó. Jó. Ó, itt egy ilyen kaszinós asztal. Vigyázz. Vigyázz. Oké. Okay. Ő vigyázz. Azt hiszem lefagyott. Ja nem. Juss el az utolsó terem, még mindenkit csinálj ki. Az ismerős nekem ez a küldetés picit, de hát... Legalább megvannak a társaim. Annak ellenére, hogy nem jöttek velem. Egy úgy, hogy csatavor van itt. Egy csata, nagy csatavor, aki törtek itt ki. Jó. Az egy szép halál volt. És igen. Akkor most jön az, hogy oldalról begurulnak, gondolom én. Ó, nem. Hát legalább nincsen olyan nagyon sok HP-juk. Ez jó. Ez egyelőre nagyon izgalmas ez a küldetés. Egyelőre nem sok okot látok, hogy miért ezt játssza valaki, és miért ne az eredeti küldetést, ami itt volt. Mert ebben nem stével vagy... Bugs. Ja, hát angol lett a villanc zután. Annyira jó lett volna, ha ott, amikor angolra váltott, akkor úgyis maradt volna egy pár küldetésre. A billent zűjeim. Vagy billentű... Billentző... Billentző... Jetem, igen. Hú, de rossz volt ezt így kitalálni, hogy hogy kell. Nehéz retardált fejjel gondolkodni. Gondolom, hogy valaki így éli le az életét, hogy ezt simán tudná egybe. Sok ellen. Ja, vannak még. Ja, ott van a minigános faszi, azt hiszem. Az lehet, hogy az utolsó, nem? Eldobtam minigányát? Ó, fel lehet venni. Kell. Szaladj. Sír. Meghaltok. Köcsök, kasztakok. Sok páncélt. Nagyon utálod a kasztakokat. Sok páncélt ad. És végezetül is. Tuz utat ki. Fuss az egyik ablakhoz és juss ki. Hol? Mitől? Mit? Mitől ötött ki tűz vajon? Mi? De miért oda mutat? Mi a fasz? Ez itt le van zárva. Milyen ablakhoz? Hol? Ez itt jó? Nem. Akkor ahhoz kell. De miért felfele mutat a nyílt? Miért ilyen félrevezető ez valahogy? Mindegy, nézzük. Oh, hát ezt bizony nem fogjuk befejezni felé. Nem hiszem, hogy olyan sok minden maradunk itt már. Hát nem bírtam végigjátszani, ennyire van az ötös szőszi. Azért felraktam, de igazából nem működik, de felraktam. Jó, hát csatavor meg volt, csodálatos volt. Nem győzött meg annyira, hogy akarjak én több küldetést tett az embertől egyelőre. Pedig az utolsó küldetés, ez 2011-ben készült, tehát ez egy nagyon régi gyomküldetés. Oh. Viszonylag. A háború. Bypad 27. Úgyhogy nézzük is. Neki három küldetése van összesen, és rákerestem direkt addig. Oké. Okay. Te-te-dem. Ne dudold, mert copyright-ot kapok érte. Disney-től. Nem furcsa ezt kimondani, Disney, Star Wars. Na nézzük akkor. Utolsó küldetés és a háború. De, hogy nem tudom összerakni a kettőt. De hát mégis ez van. A háború. A háború. Ez mint a csatavór. Akkor már tudjuk, ki csinálta. Jaj, valaki bejött a hívásba. Zöld. Zöldök. Tüzet nyis.
nyis 3S-sel. Vendégeink vannak. Vannak. Vendégeink ilyenk. Mi vendég ilyenk? Az volt írva? A vendég. Nem, oké, már az agyam kijavította. Ez így nem mehet tovább, húzás innen. Mi is ezt gondoljuk már ezek után. Sies, mielőtt még több jön. És a kettővel mi van? Hát ők itt rohadnak. Ketten férünk be az autóba. Mi megyünk külön, mert ez csak két személyes autó. Megúsztuk. Folytatjuk. Ajaj. Mivel kezdtünk bele, Feri? Ez, mi volt ez? Ennek ez nem lett folytatás. Ennek vannak? Nincsen folytatása? Nincs mi? Nincs. Ja, hát akkor... Nem csak ugye... Ez, mondjuk én hülye. Ilyet kérdeztem, hogy van-e folytatás. Hiszen hogy tudjuk, hogy a Magyar Stories egy résznek... Köszönjük, hogy játszott a Magyar Stories első részét. Folytatjuk. És nem, nincsen folytatás. Tehát ott még egy első rész külön bele is van téve, annak sincs folytatása. Tehát én hülye megkérdezem, hogy van-e folytatása. De nem is az volt, hogy csinál 5-6 részt és úgy unja meg, hanem hogy már az első után megújulnak. De azért bele kell tenni, hogy folytatása következik. Mert tudom, nem olyan jó, de majd lesz folytatás. És ezzel próbálja leszedetni az emberekkel, hogy majd lesz folytatás. Na, hát de köszönöm a figyelmet. Nincs ilyen megcsinálni, úgyhogy nem folytatás. De most annyira elfoglaltuk az oldalba, úgyhogy most nem tudom. Fogtápa. Köszönöm a figyelmet. Sziasztok. Hát, sziasztok.